sírva és majd, hogy megint megbasztak, de könnyek küszél lesz, hogy hagyjalak a faszba. Nem értelek, hogy miért vette szarba. Nem baj babám, mert túrunk egyet farba. Fáj, akkor is kiást, héten marha. Hánylok-e, ha a szádba raktam. Kezemre van varva, testből, hogy Szandra. Mikor meglátták a spanok, hé, te marha. Kurvákok kötsz össze, hogy szopták a farka. Kap már észbe, hogy te vagy a szarka. Én vagyok a kajla, de nem baj kicsim. Csak taposs el akár egy égő cigi. A jutalmad meg majd egy pak marcsa. Lezárom a kapcsolatunk akár a mazza. Nem leszek a kutyát, elegem lett belőle. Mindig csak fussak, de engem nem törsz be. Hitetlen lettem a fajtám a balba. Letérdelés, imákat hallgat, szeretlek. De nem vagyok kutya, nem az vagyok, aki futszóra ugat. Összekeversz azzal, akit ucsárolgatsz, de az álmod csak rólam szólhat, sírni is fogsz. Ezt már mondtam, majd ha a Joci más tarolgat, oda bújik hozzám, de meg ne csókoljam. Benézted anyukám, azt hitted, hogy jól van, de feledni nem fogsz, csak szobd le az ujjad. Ott van az, hogy löve, és bámulj a múltba. Bánom a rosszat, de fogtam a kezed. Nem érdekel semmi, a putri az jól van. Az anyukám is megmondta, Jocika dobtak. Belettem törve, akár egy csorda. Félelmet én már rég eltiportam. A fájdalom az, ami illetett a porba. Az összes kurva jellemző se turha. Köpök mindenkire, de tartok a csúcsra. Tasáim azok, akikért ugrok a kurva. Ők azok, akik értem, ha kell, hát szúrnak. Barátnő az csak fullad a haragba. Nem úgy ugrok ahhoz, ő azt akarja. Szájhák is csak a pénzre harapnak. De Szandikám, hittem újra a szavadnak. Tiszta szíved fordulj, légy szíves magadba, ha megtetett a tírjál a kibaszott falamba. Soha megkeres, mert abból csak, na mindegy. Hazaérek, mindig csak a képünket nézem. Boldogság akkor még túllátott a kincsen, de mára már magam vagyok a rohadt trébe. Meghalnék, mond, akkor kapnál észbe, hogy aki őszintén szeretett ott van a mélybe. Az angyalokhoz tart fel a kibaszott égbe. Szíved az, ami hadobban az enyémhez ér el. Érted, kell? Világ előtt esek tédre, kár, hogy már nem látom semmibe a szépet. Az a baj, hogy hamar meggyötött az élet, de csak akkor élek igazán, ha a szemedbe nézek. Mennyországhoz a kulcsot, azt el is kérem. Ezzel az élet, amit a tél néz meg. Minden egyes napot fájdalommal éltem, míg te a kanokat az ablakból nézted. Titkaidat előttem felfedhetnéd végre. Sírva nézek fel a kibaszott égre. Imádkozom este, hogy ne ébredjek reggel. Pocskos a vérem, és épp ezért nézd meg minden nap. Előtted esek térdre, a rappem, amit neked írtam, itt ér most véget. Jó.